Üdvözlök mindenkit, sziasztok! Itt Ferrari Football Fan, és gondoltam csináljunk egy ilyen challenge-et, hogy minél messzebbről kell berúgni a labdát a kapuba. Kezdjük is, az első innen lesz, ezért viszonylag közel van. Ez simán megvan. Menjünk egyel hátrébb. Szerintem maradjunk itt a kövek mögött, kicsit közelebb rugom, kicsit hátrébb. Nekinek megmutatom, hogy ekkora a káv, hogy ott van a kapu. Oké. Próbáljuk, meg átveszem a bal kezembe. Telefont úgy azért könnyebb rúgni. És ez ma már benn van. Mindenkinek megmutatom. És higgyétek, hogy ez a labda teljes terjedelme benn van. Látjátok, ott kapu teljesen benn van. Na hát ez így nagy nehezen megvolt. Menjünk hátra. Ha az megvolt, akkor lőjünk innen elő. Azért most már kicsit távolabb vagyunk. De úgy előtte elpróbáltam még mielőtt elkezdtem. Tehát azért mennie kellene. És akkor sikerült belőlem. Majdnem. Ez így már nem sikerül. Nem baj, megpróbáljuk még egyszer, aztán lesz. Na, szóval újra fajra. Hol volt kb? Jó, így volt. Mindenkinek mutatom újra a távol. Nem csalok. Lőjük el. És kapufa. Na megint nem sikerül. Na jó, megpróbálom még egyszer. Szóval nem sikerül. Akkor meg viszont menjünk tovább. Arról a magyar igazság, úgyhogy próbáljuk meg még egyszer. Így meg lesz a harmadik. Hú, kicsit túlvittem. Na szóval akkor csapó 3. Csatom mindenkinek, innen ott van a kapu. Aki látta, az látta, aki az nem. Aki nem, az nem. Sajnálom. Akkor lőjük el, és... Atya világ, ez milyen szörnyű rugás volt. Ez kuka volt. Ezt a kukába rúgtuk teljes erővel. Gondolhatjátok, hogy jól megy kint az udvaron, akkor csapatban milyen jól mehet. Ezért most kezdtem, új vagyok, de szörnyen megy még. Ugye előre. De azt szerintem menjünk egy hátrébb. Próbálom itt a fától. Nem egy vonalban, mert nem akarok. Jaj, itt egy faág. Kicsit arrébb. Itt komoly kell helyezkedni. Na szóval ott van valahol a kapu. Kint kicsit kinagyítom. Ott van a kapu. Piros-fekete. Úgyhogy és gól! Megmutatom mindenkinek, is bement. Sem csalok, tehát nem összevágom a videót. És bement. Ahhoz képest az előbb közelebbről nem ment, most meg bemegy. Érdekes, na mindegy. Fatővel most a két fa között kéne
nem megpróbálom belőni. Látjátok, itt van az egyik fa, másik fa. Na hát ezt itt most kinagyítom, nem tudom mekkora kell a videót, hogy lássátok. Ott van a kapu, ezt is elég nehezen lehet látni. Visszavesszük a szöget. Úgy. És hogyha ez bemegy, Atya világ. Atya úristen. Hát ez nagyon szörnyű van. Ez maga a megtestesült borzalom. Úgyhogy ez eléggé nehéz volt.